Na szóval a kor bóklászunk továbbra is, mint a muszáj volna. Elvileg, hogyha itt bejövök, akkor most följutottam egy emeletet az MB4-re, és én rohadtul nem erre szeretnék jönni, hanem a B4, elvileg ezt kell majd nekem hosszú távon, de szerintem itt nem fogok tudni találni semmit az égvilágon, szóval ja, megyünk tovább. Föl az emeletre, nem erre. Mi van itt? Arra leesek, vagy nem esek? Jó, oké. Arra tovább is tudok menni, vagy elvileg erre tovább. Aha. Ott van még egy lépcső. Ó, enyém. Na. Elvileg ott van még egy lépcső. Another one rides the bus. Jó, szóval elvileg erre fele fogok tudni följutni, ugye? Ott mi volt? Oh, ott is van egy valami. Ki az ott? És hogyha én bántom? Oh, úgy döntött, hogy ide jön hozzám barátkozni. Balek, mi? Rossz ötlet volt. Kurva rossz ötlet volt. Van ott valami? Van, de ennyi. Oké, okay, őt szerintem hagyjuk magába kicsit boldogulni. Nem értem, hogy csináltam. Na mindegy. Elvileg, hogyha erre jövök. Valamiért rendkívül a hátam mögött van, csak tudnám, hogy miért. Esküszöm, meg én megint csak keringek, mint a kötelező volna. Ja. Hol vagyok? Ott vagyok? Oké. Okay. Jó. Mi az anyád vagy te? És miért vagy itt? Ez szép volt. Ez szép volt. Gyere ide, te pénisz. Jössz már? Ébazd meg! Kerülni akartam, de nem baj, most már tudok legalább. A kis rohadék, ébazd meg. Azt a jó édesanyja. Hol vagyok? Futás, futás, futás. Ezt nem tudom, hogy szándékosan rakták-e ide, vagy csak én felejtettem el valamit, de mindegy. Jó, keresztül. Gyúk, barátom, hol vagy? Ti a gyík, vagy gyúk, vagy nem tudom. Közben én folyamatosan nézem, hogy ugye nincs a nyakamban az a szemét, szóval tök jó. Nézzük csak, hol vagyunk. A helyzinek a kulcsa az kell nekem a B1-en. Ja, a B1-en, úgyhogy megyünk a B1-re, jó? Úgy, köszönöm szépen. Ez nem lesz jó. Szerintem én itt igazából robbanó gránátokat fogok használni, aztán csókolom, majd meglátjuk, hogy mi történik. Még jó, hogy a gyúkat lehet egyébként használni mindenféle okosságra. Oké, nem mindenfélére jó, tehát azért... De ismeri a merchantot, ez tök jó egyébként. Van egy ilyen elkottyantása valamelyik beszélgetésnél, csak szerintem az pont nem sikerült még egyáltalán unlockolnom. Valuable, túl az nem. Túl a barátságon, na. Szóval... Hú, oké, nézzük meg. Jó, kettőn van. Csak túléljük, jó? Ha nem, akkor majd kiderül. Ja, tudom, köszi. Majd kicsit később, jó? Először megpróbálok még itt gyűjtögetni cuccokat, oké? Tudtam én, hogy itt lesz az a propelleres rohadék, jó? Tehát... Na ez meg mi?
azt mondja, hogy Prototár Sturm, ami igazából Storm, vagyis vihar, ugye dajcsul. Ja, und use the cheap turboprop engine, but he is impossible to control. All he does is charge too much power output from the reactor. Azt mondja, hogy egy olcsó turbo, nem tudom milyen motort használtam, de lehetetlen kontrollálni. Csak tölt, túl sok energiája lenne a reaktorból. Completely invincible head on. Tehát azt mondja, teljesen sérthetetlen szemből. But the dumbest managed to chop his damn arms off on the propeller. Also issues with overheating from running for long periods of time. Azt mondja, az idióta képes volt levágni a saját karjait az egyik propellere, és ezen kívül a túlfűtés lehetősége is, túlmelegedés lehetősége is ott van, túlságosan hosszú használat alatt. Következtetés, teljes bukás. Ehhez képest meg rám szabadítja a kis pénisz arcuk. Pénisz. Mit hagytam el hol? Aha. Oké, bekékült, tök jó. Ez az a pont, amikor be vagyok rezelve, jó? Ez az. Fussunk, aztán lássuk meg, mit tud, jó? Valahol itt lesz. Szevasz! Ez megpropellered, baze! Hagyjál már végén! Mondom én, most elviekben nekem hagynom kéne, hogy valaminek jól neki menjen. Ne nekem, jó. Aztán kihasználni azt, hogy hátra van nekem, és mindenemet belőríteni, oké? Mindenemet. Mert ilyen cukor. Valami erősebben szerintem, jó? Gyere! Azaz! Kis pénisz, gyere! Miért voltam útban? Mondja már meg nekem valaki, miért? Miért csinálok ilyet? Idióta vagyok én, vagy mi? Valóban megint beszorult, szóval barátkoznom kell vele. Kicsit lángol. Anyád! Erről nem volt szó! Hé! Ilyenkor meghalni szoktak, nem gyújtogatni, te pénisz. Szevasz, te hülye, idióta. Na akkor szerintem itt az ideje, hogy rádobáljunk egy pár ilyet, nem? Mit szóltok hozzá? Csak van mérne. Na mi van, te barom, ha? Nem haltál még meg, te kretén? Hol vagy? Hol vagy, és miért nem haltál még meg, ha? Jó. Hol van az a szemét? Én meg egy idióta vagyok, jó? Tehát maradjunk annyiba, hogy nem. Az meg már! Oké, szerintem ez az a pont, amikor aláaknázunk mindent is, jó? Nem élne. Gyere, te fasz! Nézd meg! Ha ide teszem... Nem már! Miért az van nálam?
Ez van nálam, jó? Tehát mit tudnék akkor, hogyha ezt ide teszem? Bazd meg már! Áh! Miért nem hat rá? Mondja már meg nekem valaki. Meg azt is, hogy mit kéne csinálnom ilyenkor. A kis szarnak igazából a hátát kéne csak valamilyen utómódon eltalálni, csak nem jött még össze. Anyádat azt hol? Tuti Isten, hogy meg fogok dögleni, jó? Tehát ilyen nincsen, ilyen nincsen. Ez nagyon-nagyon rohadék. Na, próbáljuk meg még egyszer, jó? Gyorsan! Na? Igazából ugyanazt csinálj, csak többször nem. Többször nem akad bele igazából itt a cuccokba. Na gyere, gyere, gyere! Kicsit be van pöccenve, úgy érzem, nem? Tehát egy icipici. Én egy icipici. Egy icipici, egy icipici! Jó, édesany! Ne bazd meg, majd nincsen semmi, ez komoly! Édes faszom. Mondom, én ő ki fog nyírni. Egy icipici, egy icipici. Na te hol vagy most? Tuti ki fog nyírni, csak ez meg tuti Isten! Gyerünk! Most hogyha azt kell nekem megvárnom, hogy minden alkalom itt szépen fogja magam, fogja magát és... Ne! Na ugye? Na ugye, hogy megcsináltuk, na ugye? La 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 la. Tökéletes és szép kék és mindenből van. És tudok tölteni. Bazeg. Ez szépen beszélünk, jó? Tehát ez durva volt. Szivar, oké, ezt gondolom eladjuk. Az mi? Ah, Miranda is abominable, nem tudom mi az. Azt mondja, hogy this it knows no bound. Azt mondja, hogy az átverése nem ismer határokat. We merely a bunch of failed kudu experiments to her. I was just lucky I had more affinity to stuff than the other poor schmucks in the village. Azt mondja, egyszerűen csak egy csomó elbukott kadú kísérlet vagyunk a számára. Szerencsés vagyok, hogy több affinitásom van a dolgokhoz, mint a szerencsétleneknek a faluban. So she still calls me her son, szóval mindig a fiának hív. What a joke, I'll never forgive her what she did to me. Szóval micsoda vicc, sosem bocsátom meg, amit mondott, amit velem tett. That crazy bitch has never been right in the head, she can't see a difference between experiment and family. Tehát az az őrült picsa sosem volt teljesen rendben fejben, nem tudja megkülönböztetni a kísérletet a családtól. Miranda didn't just change my body, she took my dignity. Miranda nem csak megváltoztatta a testemet, elvette a dignity, mi az Isten, a méltóságomat. If I don't kill her, then my life will never be my own. Ha nem ölöm meg, akkor az életem sosem lesz az enyém. Still, she may be crazy, but she's also powerful. She can turn into anyone using the Megumind Seed. Mégis őrült, de nagyon erős. Bárkivé át tud változni a Megumind Seed segítségével. The trick is that Brett Rose, if I could access her power, then maybe. A trükk az a kis rohadék, Rose. Ha hozzá tudnék férni a hatalmához, akkor talán. Speaking of, the kid's dad, Ethan, has a pretty interesting body himself. Maybe I could get him to help me out. Ha már erről van szó, a gyerekapja Ethannek is érdeke, gyerekapjának Ethannek is érdekes testfelépítése van. Talán rá tudom menni, hogy segítsen nekem. Ja, sikerült igazából. Technikailag én most kurva nagy help vagyok, jó? Maradjunk ennyiben. Nem. Hát az, szekrény. Az, az töké. És ott... Fucking fuck. Na.
Remélem, hogy nem lesz most már semmiféle rohadt ízés szmöre, meg genyók, meg bántalmazás, meg hasonlók, most akkor... Cargo Bay. Arra jutok ki? Valamit még hallok, de hogy mit? Elvileg már csak ez van vissza, hogy erre elmenjek. Na, az meg... Oké. Okay. Na, nézzük. És most? Most hol vagyok igazából, azt se tudom. Na, azért van baj. Azért van baj, jó? Tehát rendkívüli módon összeszűrtük a... Vagy összeakasztottuk... Szűrtük? Nem szűrtünk semmit ez a csávóval, jó? Tehát összeakasztottuk a bajszunkat. Nagyon. Ja, igazából nem gondoltam, hogy megpróbál megölni minket. Elvére mind a ketten arra megyünk, hogy Mirandát kinyírjuk. Szóval a rosszabb gondolta volna egyébként, egy ennyire szemét velünk. De ez van! Ez van! Ugye? Tehát ő továbbra is arra megy, hogy itt bizony jó kis lázadás legyen. Ó, megint valami. I told you to leave it alone, Ethan! You are in the way. What do you care, Chris? You killed my wife, you son of a bitch! You think I killed Mia? That wasn't her. It was Miranda. What? She's a bioweapon. She changed her appearance and pretended to be Mia. Seems she also survived being shot, so now I'm here to finish the job. Bullshit! Why don't you fucking tell me right away? Because I knew you would want to be involved. And this job is hard enough without civilians getting in the way. Why us, Chris? What the hell is going on? All right, Ethan. All right. I guess I owe you an explanation. Hand me that wrench. Long story short, Miranda's fucking insane. In this village, all these monsters and freaks, this is her life's work. Some sort of crazy experiment with the mold. The mold. Like Louisiana. God damn it. All this time, I thought I could save my family. I can't escape from here. I can't do anything. That might not be true. Take a look at this. My men sent those pictures a few minutes ago. Miranda. Keep looking. Rose. Holy shit, we gotta go! Relax, my men are monitoring the situation. But they have my daughter. You don't get anything. You don't stand a chance against Miranda by yourself.
will stay down here and finish planting explosives. You take that elevator, I'll meet you topside. I promise you, we will get your daughter back. Together. Damn straight. And when I find Miranda, she's a dead woman. All right, Ethan. Then you take this, and do me a favor. Try to stay under the radar.